Kossuth és Széchenyi vitája. Hogyan vitáztak reformkori politikusaink? E-mail lista 10-10 évvel miként is feszült egymásnak a két politikus véleménye. A társadalom vezető ereje Kossuth a köznemesség vezetésével kívánta végrehajtani a reformokat, míg Széchenyi abban hitt, hogy a reformok élére az arisztokratáknak kell állnia. A reformok üteme. Kossuth gyors és radikális változtatásokat akart, de Széchenyi a fokozatos és lassú ütem mellett érvelt. A reformok iránya. Kossuth számára a szabadságjogok és a felelős kormány bevezetése jelentette az első lépést. Széchenyi szerint az infrastruktúra és hitelrendszer fejlesztése kellett volna, hogy legyen kiindulópont. Viszony a Habsburg birodalommal. Míg Kossuth ellene volt, addig Széchenyi a birodalommal való együttműködést támogatta. A nyilvánosság szerepe. Kossuth bevonta a nyilvánosságot, Széchenyi inkább kerülte a tömegmozgósítást. Az örökváltság kérdése. Kossuth a kötelező örökváltság mellett állt, Széchenyi inkább az önkéntes örökváltság mellett. A forradalom lehetősége. Kossuth képes lett volna vállalni a forradalmat, Széchenyi viszont erősen ellene volt. A nemzetiségi kérdés. Kossuth dinamikusan, viszont Széchenyi óvatosan kezelte, mert félt a túlzott nacionalizmustól. A változás eszközei. Kossuth népszerűsítéssel és nyomásgyakorlással kívánt változásokat elérni. Széchenyi példamutatással és törvényességgel. A cél elérése. Kossuth határozottan halad, míg Széchenyi kompromisszumokkal lépésről lépésre. Összefoglalva tehát Széchenyi a békés fejlődés elvét követte, míg Kossuth a nyílt szembenállás elvét hirdette.